R2R-es, avagy ellenállás létrás dakkot hallottam már, azonban nem itthon nálam, hanem máshol, más környezetben, másik rendszerben. Tetszett, amit hallottam, csak hát egy idegen környezetben, egy idegen rendszerben nem igazán tudtam megítélni az adott R2R-es dakk hangját. Ezért régóta kíváncsi voltam már, és hála Isten most végre itthon nálam az én rendszerembe is meg tudtam hallgatni, és közelebbről megvizsgálni egy ilyen ellenállás létrás dakkot. Sziasztok, Kádas Norbert vagyok, a Hifidili csatornát látjátok. A mai részben a Denafrips A-rész 15-ös dakkról fogunk beszélni, aminek azért is örültem nagyon, mert a Denafrips nem csak a létrás dakkok között, hanem magában a dakk kategóriában is az utóbbi évek nagy felfedezetje, mondhatnám az egyik sztárja, és ahhoz képest, hogy aránylag fiatal gyártónak számít, már-már legendás hírnév övezi a hangminőség tekintetében a dakk készülékeit. Na hát ennek jártam én utána. Lássuk! A Denafrips kínai gyártóról annyit kell tudni, amiről igazán ismertek, hogy a mai digitális analóg átalakítókban széles körben elterjedt, egyszerűbb, költséghatékonyabb Delta Sigma DAC-csipeket használó technológiával szemben a Denafrips úgymond régi vágású műszaki megoldásban utazik. Természetesen a legkorszerűbb audiotechnológiával és gondos, kézműves megmunkálással fűszerezve. Tehát a dakkjaiban úgynevezett ellenállás létrahálózatokon alapuló felépítést alkalmaznak, amit egyszerűen az angol rövidítés után R2R típusú vagy hétköznapi nevén létrás dakkoknak hívnak. A Denafrips széles dakk termékkínálatában egészen a belépő szintől a high-end kategóriáig tudunk válogatni. De ami érdekes számomra, hogy a Terminátor nevezetű csúcsmodelljükkel ellentétben az alsóbb osztályú dakkjaikat már az ókori mitológiából ismert görög istenek után nevezték el. Így például a mi mai tesztalanyunkat is, ami a Denafrips A-rész 15. művésznevet viseli. Ez az A-rész 15-ös dakkjuk a legújabb, legfrissebb változata ennek a modellnek, amely a középkategóriát képviseli, és amely mintegy 580 000 forintért kapható jelenleg. A külalakját tekintve elegáns, szép, szerintem leginkább funkcionális megjelenéssel bír. Külsőleg egy vaskos alumíniumházborítást kapott, és kézbevéve abszolút érzékelhető az eszköz masszív, minőségi megépítettsége. Az előlapon a kijelző LED-fényeket és kapcsológombokat találjuk, köztük az OS és NOS kapcsológombot, amivel a túlmintavételezett vagy nem túlmintavételezett lejátszási lehetőségeket tudjuk beállítani. Szintén ugyanitt az előlapon tudjuk a slow vagy sharp kétféle szűrőállás közötti váltást eszközölni. A hátoldalán a csatlakozási lehetőségek között egy RCA és egy XLR szimmetrikus kimenet szerepel, illetve a digitális bemenetek között az USB, optikai és koaxiális bemenetek mellett még egy i4Z-S digitális bemenettel is gazdálkodhatunk. A Denafrips A-rész 15-ös dakk természetesen számos újítást, fejlesztést tartalmaz az elődmodellekhez képest. Ezek közül, amit én kiemelnék, az a továbbfejlesztett, áttervezett lineáris tápegység, és az ebben a modellben immáron elérhető távirányítási lehetőség, vagyis külön megvásárolható hozzá a távirányító. Aztán, ami még fontos a dakk használata szempontjából, a bejáratás. A gyártó 300 óra bejáratási időt javasol ehhez a készülékhez, ami talán elsőre soknak tűnhet, ahhoz képest, hogy ez csak egy dakk, de valóban
csak megerősíteni tudom, hogy kell ennyi idő. Az ARES-15 hangja ahhoz képest, hogy amikor először kivettem a dobozból és bekapcsoltam, a 300 óra után óriásit változott. Megjött, kinyílt, elkezdett dübörögni a hangja. Úgyhogy mindenképpen érdemes némi türelemmel lenni az elején, és kellő időt hagyni a bejáratásra. A tesztelés során a társaság úgy nézett ki, hogy Bluesun Note 2i, mint futómű, Sonus Faber Lumina 3-as hangfalak, és erősítőként leginkább a szintén itt nálam vendégeskedő Atoll IN300 integrált erősítőt használtam, aminek a tesztjét a következő Hifidili epizódban láthatjátok. Nos, mielőtt rátérnénk a lényegre, ennek a DAC-nak a hangjára, valamit be kell vallanom őszintén. Ami ezeket a létrás DAC-okat illeti, jó néhány előítélet nyomta a vállamat. Valahogy olyan fenntartásokkal teli kép alakult ki bennem, hogy ezeknek a DAC-oknak a hangja biztos olyan meleg, bundás hangú, kevésbé részletes, analógos, de hát nagyon zenei, nem annyira dinamikus. Szóval ilyen és hasonló félelmekkel telve ültem le meghallgatni és kideríteni, hogy a Denafrips ARES-15-ös DAC hogy szól. Jól szól? Kérem szépen, a helyzet az, hogy amikor elkezdtem zenét hallgatni ezzel a DAC-kal, az előbb felsorolt előítéleteim, félelmeim már az első néhány taktus után pillanatok alatt megsemmisültek, pikpak elfüstöltek. Én nem hallottam a világ összes R2R típusú DAC-ját, de az biztos, hogy a Denafrips ARES-15-ös DAC esetében ezen előítéleteim közül egyik sem igazolódott be. Sőt, tulajdonképpen, hogyha hallottál már ebben a kategóriában Delta Sigma csippel ellátott DAC-ot, akkor hangminőség tekintetében valami olyasmire számíthatsz. Az ARES-15 hozza ugyanazt a szintet. Csak ahogy hozza, na ott van a kutya elásva. Nagyon jó, hát nagyon tetszik. Az ARES-15 számomra tökéletesen betölti azt a szerepét, amit én egy DAC-tól elvárok. Tisztán, pontosan, részletesen jeleníti meg a zenét, nem tesz hozzá, nem veszel a zenéből. Az ARES-15 két döntő, meghatározó tulajdonsága, ami az én fülemnek egészen újszerű, sokkoló hatással bírt, az a csend és mélység a hangjában. Hihetetlenül csendes, mindenféle alapzajtól mentes a megszólalása. Ettől a zenei részletek gyönyörűen érthetőek, érzékelhetőek, minden nagyon fókuszált. A hangszerek, az énekhangok erős jelenléttel, súllyal szólalnak meg. Talán ez a jó szó, hogy van egy súlya, tömege, van egy gravitációja a zenének. Ezáltal az egész hangképe rendkívül nyugodt, stabil, magabiztos. Hiányzik belőle az a digitális idegesség, és hát igen, ebből a szempontból lehet rá mondani, hogy olyan analógos természetű a hangja. Emlékszem, éppen szólt itthon a zene, közben vettem, kint voltam a konyhában, amikor egyszer csak felcsendült Ennio Morricone-tól a Misszió című film zenéje. Abból is a Gabriel Oboája című tétel Jojoma csellóművész előadásában. Mondjuk van hova kötnöm ezt a zenét, mert én voltam Ennio Morricone koncerten, még ha minden igaz 2017-ben, amikor egyszer itt léptek föl Budapesten. Nagy zenekarral, nagy kórussal, 150 fős férfi-női vegyes karral. És hát ezeket a Morricone zenéket, filmzenéket élőben hallani, amiken én felnőttem, úgy, hogy a mester dirigál, hát egy fantasztikus élmény volt. Szóval ebben a zenében, mintha a vonósok húrjait
külön meggyantázták volna. Finoman, folyékonyan, de erővel, energiával jött át a játékuk. A csellista mozdulatai, lendülete olyan plastikusnak, erőteljesnek hatott. Aztán, ahogy a mélységében a többi vonos szólam bekapcsolódott, majd a cselló az oboával elkezdtek felelgetni egymásnak. Egy szóval az Ares 15-tel roppant kifejezően és valósághűen szólalt meg ez a zenei mű. A Denafrips Ares 15-ös DAC hangjáról alkotott még átfogóbb, még teljesebb kép kedvéért érdemes összehasonlítani az én Ereme Adi 2 FS DAC-ommal. Az Adi 2 FS-be ugye egy AKM 4493-as DAC-ot építettek, és bár több funkcióval bír, a hangminőséget nézve tulajdonképpen egy hasonló kategóriának mondható a kettő. Az Ereme Adi 2 FS egy pontos, színezetlen, dinamikus hangot nyújt. Ez elmondható az Ares 15-re is. Azonban a csend és tisztaság tekintetében az Ares 15 egész egyszerűen egy szintet lép. Valami olyasmire gondoljatok, mint amikor vihar, eső után kitisztul a levegő. Minden megnyugszik, leülepszik, hosszan, messze ellátni, szinte harapni lehet a levegőt, és végig kristálytiszta a látóhatár. Az Ares 15-ben hasonlóan simább, nyugodtabb és élesebb a zenei összkép. Aztán a másik hallható különbség a két DAC között, persze minden összefügg mindennel, hogy amíg az Ereme Adi 2 FS egy sorban kissé domborúan megemeli feléd a zenét, főleg a középtartományt hozza előrébb, addig az Ares 15 gyönyörűen térben, mélységben kiteríti a zenét. Erre egy jó példa Prince-től a When the Lights Go Down című nótája. Itt megjegyezném zárójelben ezzel a dallal kapcsolatban, hogy igen, Prince-nek van egy olyan zenei arca is, ami talán kevésbé ismert. Ez funkisabb, soul, jazz elemeket tartalmazó dalokat, albumokat jelent, amiket nem fogsz megtalálni a slágerlistákon. Viszont én ezeket a zenéket szeretem tőle. Ebben a dalban fellépő hangszerek az Ares 15-tel egyfelől tónusában markánsabbnak, teltebbnek hatnak. Másfelől, és talán ezt tetszik a legjobban, hogy szélességében, mélységében egy tágas teret rajzolnak meg. Ezáltal az adott hangszer jobban érzékelhető, jobban elkülöníthető. Ezek a lecsengések, visszaverődések, vízhangok nem csak időben tartanak tovább, hanem érzetre, térben is távolabbra, messzebbre jutnak el. Ez a térbeli ábrázolás az én delta szigma dakkokhoz szokott fülemnek tényleg egy meglepő, különleges tulajdonsága az Ares 15-ös DAC-nak. De van itt még más is. Az Ereme Adi 2 FS-ben talán egy fokkal több a basszus, azonban az Ares 15-ben a mély tartomány sokkal áramvonalasabb, keményebben szól. És azt kell, hogy mondjam, hogy ritmusszakilag, dinamikusságban az Ares 15 megint csak rátesz egy lapáttal az Adi 2 FS-hez képest. Az időzítés, a tempó pontosabbnak tűnik. És talán nem olyan gyors, de valahogy ütősebb, van egy húzása a zenének. Egy szóval, ha most kellene egy jó kis DAC, és nem lenne szükségem fejhallgató erősítőre, akkor biztos, hogy a kettő közül a Denafrips Ares 15-ös DAC-ot választanám. Amit még hozzátennék az elmondottakhoz, hogy zenélés, tesztelés közben én az OS módot, tehát az oversampling lejátszási módot használtam, és a slow szűrő beállításokat. Az NOS mód se rossz, csak nekem NOS beállításban elveszik az élessége, térbelisége, karakteressége az Ares 15 hangjának. Nyilván ez ízlés kérdése is, kinek melyik
tetszik, minden esetre van egy kis mozgásterünk a hangzás alakításában. Összességében tehát személy szerint nekem ez a DAC itt az én rendszeremben nagyon bejött, nagyon jó. Ezért csak javasolni tudom, hogy ha ebben a kategóriában éppen DAC-ot keresel, akkor a Denafrips ARES-15-ös DAC-ot feltétlen vedd fel a listádra, és ha van lehetőséged, próbáld ki, hallgasd meg, mert nagy eséllyel nem fogsz tovább keresgélni. Végezetül már csak egy kérdés maradt bennem, jelesül, hogy értem én ezeket a neveket, hogy Ares, Pontus, Vénusz, Terminátor. Ez most hogy? Köszönöm, hogy újra velem voltatok, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett és hasznosnak találtátok, és szívesen látnátok még hasonló tartalmakat, kérlek, iratkozzatok fel, nyomjatok egy like gombot, ha van megjegyzésetek, írjátok meg a komment részben, vagy e-mail útján. A viszontlátásra!